Hello, szavatos látok, itt vagyunk újra egy live streamben ismételten. Köszöntök mindenkit. Szép napot mindenkinek, és újra egy Assassin's Creed Valhalla, szóval újból egy vikinges rész. Szóval újból egy Assassin's Creed rész, újból nekivágunk ennek a kis játéknak, vagy nem nekivágunk, hanem folytatjuk. Folytatjuk a sztorit, folytatjuk a végigjátszásunkat. Jó haladunk egyébként. Előző részben elvileg végigvittük az előző területet, megnézzük, hogy tényleg igaz-e, de elvileg végigvittük. Kis apróság van, de azt végignyomjuk, és akkor mehetünk vissza, választhatunk egy új területet, és akkor zúdulhatunk tovább, jó? De nem is húzzuk a szót. Jó szórakozás mindenkinek, és akkor vágjunk is bele a Assassin's Creedbe egyébként. Pörgessük a játékot, aztán haladjunk a cél felé. Nyomunk egy continue-t, és akkor bele is vágunk. És hol jártunk? Ezek, nem ezekbe szerintem, nem tudom, mindjárt nézzük hol. Elméleti síkon egész jól jár. Jól haladunk. Jó egyébként a játék, teljes mértékben nagyon jó a sztoria. Bár néha ez a ugyanolyan faluba gászkálás picit hát úgymond úgymond néha uncsi, de egyébként teljes mértékben jó. Hova kell nekem menni? Oda vissza kell nekünk menni, Birstanhoz és Alfidához. Birstanhoz és Alfidához kell visszamennünk, szóval mehetünk is. Valószínűleg még meg kell hallgatni mindenkinek bánatán, gondját, és utána mehetünk tovább. Ha minden igaz. Need to cloak myself here. Hát mindig szar helybe kell jönni. Ellenséges terület van még mindig. Hát ide kell bemennünk. Szokásosan fel az emeletre. Jaj, most nem itt vannak, hanem a másik oldal. A másik oldalra megyünk. Így van, ide kell jönnünk. You promised we would never be apart, not for one waking or sleeping moment, and already you're sneaking out to hunt.
for the feast, sweetling. We owe our mutual friend a great debt. One that I promised to repay over suckling pig and ale. Sister, have you forgotten where you are? I have a right to happiness outreach. Or am I to play nursemaid forever, you ungrateful pup? Happiness, yes. But you embarrass Meg yourself ellerik by is. heaving and sweating with this ham hock. Hold your tongue, boy. Lest we both speak our truths. What truth have you to speak? That you've returned to this fickle man who abandoned you years ago for a Frankish pet? A woman he paid this Dane to abduct in that lammish shadow play? Mind yourself, boy. Or that you let him sniff and paw you and take him to your bed on the promise of Ellerik nothing? lázad, úgy The látom. whole of Essex whispers now. He's married still. His wife freshly stolen, and you are no more than his... I am the mother of his child, you whelp! Child? Alvida? Please, my boy, I will never forgive you for this. Never. Oké, ne felejtsd el sosat, mehetsz utadra. My lord, joyous news. God smiles upon us this very day. Estrid has been found by Alfred's men. They ride to her rescue as we speak. I will not let this plot be undone. Nothing is safe till they are away to Francia. I will fix this, and one day I will call on you, Na, and you mert will come. fixálnunk kell You valamit can akkor. count on it, my friend. I wanted to tell you. Jó, már Rolóval kell beszélnünk. 800 méter. Először ki kell innen jutni. ...800 méter... Ott van. Van, csak unavailable. Fast-travelünk oda szépen, és akkor nyugodtabban el tudunk menni, meg gyorsabban. Hát nem sokkal. Hívjuk a lavacskát, és mehetünk is. Ó, itt van egy ilyen cucc egyébként. Itt ebben? Aha, ott van bent. Nézzük már meg, ha be tudunk egyáltalán menni. Aha, csak be kéne robbantani. Ezt csak be kéne robbantani valamivel, ha lenne. Ha lenne hozzá tudsz, akkor csak be kéne robbantani. Van hozzá tudsz? Megpróbálok széjjel nézni, háta van. The other side must be barred. Aha, ebben lesz. Ja, itt be tudunk menni, ja. És akkor innen tudunk kivenni olyan dolgot.
amivel be tudjuk robbantani azt a falat. Akkor itt van valami epic cucc. Úgy. És itt van az aranyláda. Oaken Kite Shield. Nice. Heavy Shield. Ugye mi is nézzük, hogy milyen. Most még van betéve? Ez 89. Hát... lehet, hogy jobb amúgy ez. Bár szerintem ami most van az jobb. Na mindegy. De a lényeg megszereztük. Vagy jó íjat kellene szerezni. Ami kibaszott jó íjat kellene szerezni. De menjünk a küldi után. Menjünk a küldi után. 500 méter. That sound, almost human, but gods. That sound, azt mondja, milyen hangokat Estrid hall. is so close to freedom. I hope I'm not too late. Túl későn jövünk, remélem, nem? Mi történik itt? Wolfastrik. Aha. Rolo! Alfred's men have found you! What? How can this be? Lork, stand by Estrid. Guard her with your life. If she's taken, all is lost for us and Beeston. Come, lady. It would not do for them to take you back. Watch out! Look! Odin, no! Release the woman, Danes! She's unharmed, we may let some of you live! Here come the bastards! Protect Estrid! Prepare the ship! Hero far, you die! You die now! Na, kapta. Baltás. Kalapácsos. Kapta. Jaha. I can go át. Érzem. Ez csak Góliát, gyere ide. Felgyújtottuk legalább. Mondja Góliát. Kapjuk. Ő is kapja azért. Na, felhúzzuk. Húzzuk fel.
Nem bír nyugtan maradni, de az meg figyelt. Jó, Góliát kinyújt. Össze a darab, ez megdöglik. Kapta. Hát is kinyírjuk. Ez is kapta. Azaz. Megpusztult. Most a lovog. Az is kapta. Ráadásul jövőjük ki. Kapják. Késes köcsögöt. Jó, késes köcsö meghalt. Kapta. Mi is kaptuk. Ezt kaptuk. Na. Kap meg dögletél már. Kicsit hillelnünk kell vele. Ráadással vigyáznunk kell, mert az buzi. Egyébként. Én már nem okoz gondot. Ő se. Még van egy lord. Na, ő is kapta. Jó, felállt mindenki szerintem. Estrid, I promised I would free you of your life in Wessex. Francia awaits your return. Go now, with Aegir's blessing. I will miss you, Eivor. When winter is past, summer will come, and wind you in a flowered skirt. Így van. For you are beauty, and shall not wither. Szabad vagy, mint a szél. Come, take care of her, Rollo Stoutheart,
And if you find yourself on England's shores again, I will expect you in my hall. Good. Nagyszerű. They are safe. Így van, biztonságban van. And Esther is to Francia. I should return to Runway. Twist and turns completed. És mehetünk vissza? Akkor ennyi jó. Így van. Nagyon jó. Mehetünk vissza rendvéhez és választunk egy új területet. Ha. Választhatunk egy új területet. Na. 160-asok jelenleg megvannak, igen? Vagy van még 160-as? A skillünket lehetne fejleszteni egyébként. Ezt heal. Heavy damage. Critical change. Burn. Burn. Range damage addition. Ez jó. Ez is jó. Jó. Steel damage. Ezt is ki lehet. Headshot damage. Meal resistance. Egy kis heal is mehet. Light damage, ez is mehet. Dodger az nem kell nekünk annyira. Várjál, már ami nem jött. A range damage és steel damage. Aha. Jó, 135-es power-on vagyunk így. Nice. Mehetünk rendvihez. What is this? Another dispute, I'm afraid, with Holger stirring the pot once again. Will you sit in judgment? Judgments are the burden of a Jarl. This is Sigurd's duty now. He refuses to leave his quarters. Right now, you are the only noble. De Sigurd csak a gond lesz. I don't know. It is not my place. Please. Only until Sigurd recovers his strength. All right. Once more. Gudrun, Holger, come forward. You'll state your cases and I'll hear you out and be as swift in my judgment as I am able. Nee, de Gadrant. Gudrun, you may speak. I've been robbed, Abel. My property defaced. 3 days ago, I discovered some of my sailcloth missing. I scoured the settlement in search of it. Passing Holger's home, there I see it. Boldly displayed and worse, defaced, with scrawls and silly stories upon it. Lies and slander! Holger, quiet. You're well acquainted with the rules of this trial. Now, Gudrun, what did you do upon discovering your sailcloth? I confronted him, demanding silver. For silver with Holger's inky scratching cannot be sold or bartered, can it?
I ask only that I be paid for the property that was taken from me. Már Yet megint he el kell refuses. dönteni valamit. So Holger took something that belonged to you and defaced it. Now you wish to be paid for the item. Do I understand? That is right. Holger, what say you in your defense? Short days ago, I found a pile of mildew-stained detritus beneath the docks, and salvaged what I could. I wish to use it as a canvas, you see? As a conveyance for my latest works. The sailcloth was in such a state, and so obscured from view, I assumed it was refuse. Abandoned goods. Elhagyadott I tárgy. see. My motives were honest, Eivor. Would a thief be so brazen as to display the fruits of his crime? Hardly. Yet here she claims I have robbed and defaced her property, when all I took was rubbish left by to rot. Nonsense. My only crime here is that I gave something ugly and decrepit a bold new life. I see. So you feel Gudrun disposed of something, and now unreasonably seeks its return. Exactly. Yes. Nézzük. All right, I have heard enough. I might have profited from that cloth. Holger has all but robbed me of a future boon. It was garbage. Yet now it's a part of something greater. If anything, I have Hát increased nyilván a its csajnak van value. igaza, mert You azt ought állítja, to hogy csak thank szemét me. volt, és csak Oh, azért I vette. will thank you with the back of my... Quiet. Let me speak. Legyen Gádrán. After careful thought, it is clear that What is this? What are you doing? Na, Holger megjött and már. Gudrun are at odds. I hope to find a resolution. That duty is mine alone, Eivor. You know this. Stand aside. You were not here, brother. Nor did I wish to bother you. A sallow excuse for such a bold defiance. I hope you enjoyed it. Are you finished singing, my dear scout? My Jarl, as I was saying, I Stop! was... Enough! I have heard more than enough to render my judgment. For as long as I've known you, Holger, you have spun words into lies. You weaken the minds of children, and delude the minds of men. Teljesen megbolondult. I've shown you too many years of tolerance. And rather than exist in grateful meekness as Holger the liar, you sink lower. You become Holger the thief, robbing a woman of her livelihood, all in the name of your stupid stories. Sigurd, Jarl, no, that is not the... This is the consequence of your actions. You will pay Gudrun the value of 30 sailcloths. 30 times? Surely you jest. That would ruin me, Sigurd. Do I look like one to play pranks, Holger? Pay the fee, or be exiled. Great, Jarl. If I may, I seek only compensation for a single sailcloth. The rest is... 30 times! In silver! That is my judgment. Ez az én ítéletem. Eivor, please. Does this not seem unfair? Sigurd, the punishment must fit the crime. Your Nem judgment lehetünk is egyet. cruel and unfair. Cruel and unfair. Oh, no. No, you have it backwards. I am the definition of what is fair and what is not. I am your Jarl, the source of all right and wrong, the Lord of justice in this place. Without rank, without order, without a chain of command, life cannot idiota. endure. Chaos will reign. Do you understand? As my brother and my Jarl, I back you, Sigurd. But in the face of injustice, I cannot help but speak. Have you never in your life known when to hold your tongue, Eivor? Not defer to those wiser than yourself. Csak ki My kell ezt nyírnunk judgment ezt is. stands. 30 times the sailcloth's value. That is final. Thank you, Lord, for hearing us out. See to it that judgment is carried out exactly as I have said. Should the need arise again, do not fail to rouse me.
Idióták. Nem állték most már rendvéhez. Hát tényleg meg van zavarodva. To thank you for your judgment, Eivor. For stepping in when Sigurd would not, in spite of what happened. Poor man. I've never known him to be so angry and reckless. Is that a side you have seen? Rarely. There have been moments when he was distressed, worried, afraid, but nothing like this. Never, ever like this. Let us do our best for him as we take care of our own. We're his best hope for healing. If it is not Reméljük nem eresztik ki innen. we press on. Itt van háttérben. In Essex, I played a matchmaker and a heartbreaker. An easy way to forge an alliance. But let us stick to war and diplomacy. Understood. Thank you, Eivor. Teljesen jó haladunk. Mennyi madárka van már. Nagyon jó, na. I want to see the alliance map. Nézzük a mappet. Azért van elég sok el van foglalva, ezeket nem lát meg nyilván. Ahol még van azért bőven. Lincoln, a 160-as. Lincoln's Cry. What about Lincolnshire? A rather boisterous man named Hunwald arrived recently, wishing to speak with you. On a matter of great importance, he said. Annyi Lincolnba. Down at the docks, carousing with my És utána scouts már and kettő scaring 20-asok fish from jönnek the meg river. erősebbek. He waits for you with great eagerness. He sounds charming. I will meet him at once. Protect your ears. És Hunwalddal kell beszélnünk. Hunwalddal nézzük, hol kell Lincoln's Cry. Ja. Hunwald az itt van már, Hunwalddal kell beszélnünk. Na Sigurd, azt érted magadat, menj el. Kicsit pihenni. This is true happiness, isn't it, men? Life in the... You may think this odd, but our lively chatter here has inspired in me a short poem. May I recite it for you? Go on, Lord the Boy. Make Norway. me tremble. Oh, indeed, I shall try. I call it Ode to a Hungry Flame. Another skull come to join us? Me? Oh, goodness, no. I'm no skald, no. Just a humble nobleman with an interest in versification. An amateur, really. Shall I continue? I'm not here to judge your poems, Lord. Speak your purpose or down your meat. Yes. Sorry. I have come with the hope of meeting Eivor, the great warrior of this clan. If such an audience is possible. Így van, én vagyok, azt parancsolja. Every warrior in this clan deserves a song or saga, Lord. Why Eivor? Because her name alone dries the tongues of my enemies. If such a hero fought beside me, I'd fear nothing. Semmitől nem fél. What is your name, Lord? I am Hundwald, Hundwald. loyal son of Lord Hunbeor, the current alderman of Lincolnshire. May God keep and cure him. You see, my father is ailing, and in his delirium, evil men have corrupted his judgment. Híresek leszünk lassan, nézd meg. Nem félünk semmitől. Azt írják. Only a month ago, without forewarning, Mercian soldiers chased me, his Bevágott oda valami only son, katona. from my home. I know not why, but I do know my father would never have ordered my exile. Outcast from your family. That is a hard road to walk. Could one of your clan help me return to Lincoln? March beside me through the city gates and set me at my father's noble feet once again.
We can help you some in return. It may be we can help you, but we'll want something in return. An alliance between our clan and yours. And you shall have it. My father is a great friend of the Danes, in spite of the recent wars. Nagyszerű. You sing a sad song, Hunwald of Lincolnshire. A son robbed of his father's protection, now desperate to prove his honor. How far will you go to regain it? To a bloody end? Oh, indeed. I will plunge into the heat of battle to defend my father, knowing our cause is a righteous one. All right, young lord. My clan has need of me just now, but when I'm ready, we'll find your father together and right the wrongs you've suffered. Ah, you are the chieftain here. I suspected as much. God praise you, Eivor. I won't be leading you into the heart of Csak the rájött shield magától. wall, but there will be danger. I want your word. You will follow my orders to the rune. I am yours to abuse. If it comes to that. I'll wait for you in my safe haven, Bottleston to the northeast. From there, we shall make our way to Lincoln. Goodbye, Lord Boy. Safe travels. God bless and keep you all. Nagyszerű. I fear I may be escorting that boy to his own execution. That might shut him up. The Lay of Hamburg. Nice. Mehetünk. Nagyszerű. Nem tudom, nagyszerű. Van egy közeli kikötőpont. Jó, Lincoln, Lincolnba megyünk. És lezúzzuk, utána elvileg 220-asok jönnek. Tehát fokkal nehezebb, de már kezdünk rá skillelődni. No, jó, 220-as. Easy. Let's go. Sail out! Ó, fókák vannak itt a kis pici kis sziklás szigeten. Ó, elég hamar ott leszünk, mert hajóval azért elég gyors. Ha ez még meg lesz a mai részben, akkor teljes mértékben jók vagyunk. Részenként, vagy alkalmanként egy-egy területet ki kell ütni. Attól függ, milyen hosszú. Hát éppen, hát jó, azért elég nagy terület, de éppenséggel nem olyan veszélyes. Igen, itt van még 2, ez egy jó nagy rész, 190-es. Ja, itt már voltunk, szóval ott van 2, 3, az a 190-es lesz a következő valószínűleg. És nem olyan sok van hátra. Van kikötő is nagyszerű. Hát ide kell nekünk menni a hosszú házba valószínű. Hát itt tudunk kikötni. Ez van, új fast travel pont. Let's put in here.
Új fast travel pont. Ellenséges terület? Jelen. Gondolom, mindig hosszú házba kell menni. Hogy ne lenne ellenséges terület? Belógunk, ne aggódjál. So this is Hunwald's safe haven. Though we be a Mercian today, tomorrow the kingdom of Lindsay will rise again. As free as the wind on the back of my... Megjöttünk. Ott a lord. Hunwald, who is this stranger? Eivor, come, sit. Bread and ale, please, alewife. I have been discussing my delicate situation with Alfgar here. Lord. Kenyeret és sört. He is a nobleman like me, one of Lincolnshire's sturdy thanes. Hunwald's idea of sturdy is a mug of ale that won't tip over. Alfgar has pledged his loyalty to my family, the House of the Ferocious Swan. With his influence and your might, we shall rid Lincolnshire of the ruffians who plague this land, once and for all. We're going to see your father, Hunwald. That's all. Indeed, Eivor. With speed and purpose, you are the axle to my wheel, the spark to my tinder. Do you have a plan? Hunwald, your father is ill, and your enemies have every advantage under the sun. Do you have a plan, or have I come all this way to watch you drink this watery piss? Of course, my friend. I am a man of action above all else, ready to leap and dance and fight. Listen, I've come to escort you to your father's side. We go now, or I walk. Ah, yes, to Lincoln, away! But with care. The road between here and there is teeming with brigands who wish me dead. You daft lump of lard. A single Dane will not protect you against the whole of Mercia's army. Na, ezek kik ezek a I faszok? think you're wrong, Alfgar. And here she'll prove it. Keménynek hiszi magát. I'm hot for a fight, Snowdog. Give me half a chance, I'll stove your heathen face right in. All right, a quick brawl to get familiar with the local dregs. Köcsög. Won't think twice about it. Nothing welcomes us more into the day than a swift bruising. Is this what it means? Eivor, my bladder is bursting. I must step outside for an undeserved slash. Hunwald! Do not... Hunwald! Nem olyan köcsög. Clear out, all of you, before you pick up a fire. Jesus, my bones are aching. Ugye? Could use a dip in the Olyan sea. köcsög. Your hinge, chill. And stop dripping blood in my hall. I told Hunwald to stay near. Where did he wander off to? Itt a lord. Hány lordot kell megkeresnünk? Hát Humban. Humban Humbold.
Itt a Lord. Humboldtot kell megkeresnünk, hát bent szerintem nincsen. Ja. Leave him be! It's not a bloody Dane! Oh, I have been struck down, pruned within an inch of my life. Continue as you were before, and if I should expire, avenge me. Kapott egy tockos. The silver day's paying us. Kapta. Na, kapta mindenki. Jó, bebasztott. Are you hurt? Unbelievable! The Battle of Bottleston will be remembered for years to come. Alfgar, we have won our first great victory. Hunwald, are you hurt? Never better, We should get to Lincoln as quickly as we can. Yes, you're right. Let's depart. A kis csáv, ez nagyon fel van pörögve. Souls are hunting me. Me, the son of a beloved elderman. Was it naive of me to believe my status as a nobleman held some sway over the chairels and serfs of this shire? What cause have any to dishonor me? Nem trap. Anu. Hova kell vinni? Ó, el kell, várjál. Folyón át kell kelni? Persze, hogy át kell kelni. Nem kell átkelni, jó. Elég itt meg tudjuk kerülni ezt a szart. Nem kell boat, hagyjál békén a boattal. Lóval megyünk, bazd meg. What were you told when the guards exiled you? Oh, scraps of nonsense. I woke to screaming. A man grabbed me, said I was in immediate danger to my father. Ha! Horse pucky. Mercian soldiers then shackled me, rode me blindfolded to the river Wash, and told me plainly, start anew elsewhere. István, mi újság van, István? Milyen volt a napod, hogy vagy? Oh, some nonsense about me praying for his death. Hungry for his inheritance. Speak plainly, Hunwald. I cannot help you if I don't know the full story. You hold no grudge against your father? No, never. No. Így van, még értetően beszéljem el, srác. Hát be nem áll a pofája, de azért sok hülyeséget mond. No, I suspect the order for my exile came from Csak észrevettek. Várjál, már ez idején lesz, nem? Hazai terület? No, I suspect the order for my exile came from on high. Ide a belsejébe kell bemenni. Nem mondod komolyan. Here's Lincoln, the city of my birth, the cauldron of my present sorrows. Örülök neki, hogy jó vagy István. Örülök neki, hogy jól telt a napod, én is jó vagyok, neki eltelt a napom, szóval köszönöm szépen, minden a legnagyobb rendben van. Ide kell bemenni, azt mondja a játék. Hát, csak itt tudunk bemenni. Hát elmeleg. Azért nem kéne, hogy észrevegyenek.
This town is your home? It was and should still be. Ez volt, azt mondja. Akkor menjünk ide fel. Save weeping for prayers. We're not inside yet. One day I won't have to Hát itt nem vesznek észre. I will walk proudly among the people I love. I have barely enough silver to buy peat from those bandit smugglers. They hoard everything. Megjöttünk. Hunwald, praise God you live. Ez az apja? I do, my dear Regenhair. Body and Nem. soul. Tell my father his son has returned and in fighting Ja, form. az az It faterja. is urgent I speak with him. I'm sorry, Lord, but your father has been taken. Taken? When? Weeks ago, Lord. And well ill he was when they carried him off. I wish I could say more. Na, elvitték. Have you looked for him? Oh, I dare not go asking after him, for fear of stepping above my caste. But he'll be in good hands, don't you worry. Up there with the abbess and her sisters and all. He still has friends in Lincoln. That's a good sign. Bishop Herevrid among them. He's kept a vigil at the town hall, looking after things in your father's Dolgoztál már absence is? until Már he hogy mi úgy returns. csináltál mai nap Will we folyamán? find trouble there? At the town hall? You mean soldiers and the like? Aye. There have been many more about since your father took his Sokan leave. voltak. Right, we'll find a quiet way in if we can. Hova kell nekünk menni? Arra nem. Who was that fellow? He's an old fixture of my family's household. Loyal to the end. He Tudsz helps mászni a me, sziklát? and he's known me since I was but a little lordling. Tudsz mászni a sziklát? But Kit worth jövök? every pinch of his salt. Még gondolom, hogy a falat is meg tudod mászni. Nagyszerű. Már nekünk itt kell mennünk. Várjál, hol vagyunk? Igen, ott át tudunk menni. Hát őröket nem látok annyira. Hát, vannak őrök, nem tudom, hogy ők bántanak-e. És hogy haladsz velük egyébként? Jó haladtál velük? Várjál, itten fel tudsz mászni te? Drága jó fiú, remélem itt fel tudsz mászni. A felelően körbe is mehetsz nekem, mindegy. Nekem úgyis jó. Őt nem veszik észre, úgyse nagyszerű. Hogy produkáltak máma az újoncok? Archer, Herevrid, tell Lord Hunbeor his son has returned. My lord, you're well. Lord Hunwald, we had no news of your return. You might have sent a messenger and spared us the suspense. Why so surprised to see my return, Bishop? Was I rumored dead? Oh, worse than dead. Ő itt had a fright, had a fright. Report the rumor that you were lost in the north, bedding a Dane on some squalid farm. Don't hide your underwear behind his zad. Mit válaszoljunk? Hunwald came to me for aid, and I agreed to help.
Whatever rumors you've heard have nothing to do with me. I am simply worried that Lord Hunbeor's wayward son is in danger of besmirching his reputation beyond repair. That is all. Na az a lényeg, akkor a többség jól produkált. Az az egy meg majd szépen gyakorol még. Lord Hunbeor has gone, I'm afraid. He would not say where to, but I'm sure he will return shortly. Once the storm has passed. What on earth do you mean by that? What storm? Your father feared for his life, Hunwald. In his weakened state, he could not defend himself. Not against the Dane, certainly. How dare you? Eivor is above reproach. See this from my view, Hunwald. You arrive after a strange absence, with a hired Viking in tow, demanding to see your father. This does not, in my estimation, imply benign intentions. Tipikus babba az meg. Hunwald's seen the point of a dagger more than once this week. I'm only here to protect him. Your father was at my hospice for some days, and very well treated. But he left in secret. That's all we know. In secret? That's odd. He's not one to scurry about in the dark. I'm sorry, Hunwald. We have searched high and low for him, but to no avail. Come, Abbess. We should leave this young lord to his scurrying thoughts. There is nothing more of use. Legalább tanulgat egy kicsit. Take care, my boy. Stay within these walls where you're safest. Muszáj mindent megtanulni, hát tudod, úgy felvállal, nem szabad benne a dolgot. De több ember múlik rajta. Észben kell tartani, hogy mindent is, minden kis apró betűs részt is meg kell tanulni. Homecoming. Nagyon jó. Szóval oda kell figyelni teljes mértékben. Meg kell keresni valakit. Ottan. Hunwald's father was recuperating here not long ago. Someone may have seen him depart. Nyilván be van zárva. Menjünk lifttel. Megyünk lifttel. Hát ide kell jönnünk valahova. Ide kell jönnünk valahova. Az lenne az? Valószínű. Are you the head sister here? Aye, and I'm not too comforted by the sight of you wielding weapons like a war chief. We're a hospice, not a barracks. It's bad enough I've got these armored cod pieces watching me work. Now you! No harm will come to you or those you care for. I'm only looking for your eldermen. I'd be risking my neck telling you anything. And if my head rolls, these sick and ailing folk will follow me to the grave. Your elderman would agree, so the sooner I find him, the more quickly these prowling gods will leave your hospice.
That's a pleasant thought. Our Lord was in a bad way here, and getting worse, in spite of our efforts. Then, quite against my instruction, some guards moved him out. I overheard them talking about a bathhouse. There's no working bathhouse in Lincoln. So, I gather they meant the old ruins just south of here, by the eastern walls. Ruins just south of here. I will look there, thank you. I pray you find him. He's in desperate need of care. Bathhouse-ot kell exponálja. Hát igen, ha lepottyan, akkor az nem olyan jó dolog egyébként. Mondjuk azt, hogy nem szívesen ül hozzá be senki. De igen, kell kitapasztalni, nincs hozzá érzéke úgymond, akkor most kell ezeket kiszűrni, mert utána csak a bajok lesznek. Mert élesben azért nem lehet ilyenekkel játszani. Tunnels, if you ask me. What choice do we have? At least this way they'll leave us be. They killed one of their own. What's to stop her from splitting our skulls as well? Because they fear us, see? No one takes us for fools, you got it. Remember, God punishes those who wish ill upon... Go on. Ill upon who? Eh? Oh, sorry, I was mum. Várjál, van egy ötletem. Azt megölte magát szinte konkrétan. Konkrétan kinyílte magát, úgyis jó volt. Ó, most már ilyen csapdákat el lehet rejteni egyébként a hullákba. Mire kellene lemenni? Hát, valószínű. De egyébként nem. Egy lootoltós dolog volt, csak semmi extra. Itt le lehet menni, az biztos. Hát itt semmi nincs. Mindjárt szétnézünk még jobban. Titánium. Ide kell jönni egyáltalán? Hát elméletileg igen. Hát arra nem fogunk tudni felmászni, az biztos. De elméletileg ide kéne. Hát keresni kell dolgokat. Nyomokat.
Bár semmi nincs. Van egy ilyen arany cucc is. De konkrétan nincsen semmi. Oh. Be lehet törni, várjál már, jó. Shouldn't we? These tunnels run deep. Was the Elderman fleeing to a hideaway beneath Lincoln? Hát vannak ilyen kis őrök. Mint valami kalózok lennének ezek. Lehet pont itt van lent ez az aranykönyv, hogy miért akar. Annyi minden van. Egy fákja, az nem rossz ötlet egyébként. Ez csatorna hálózat. Best not to draw attention here. Igen. Ha élesben lepottyan, ott már nem lehet kijavítani. Élesben már nehezebb kijavítani az ilyet. Smuggling will always be difficult. I prefer it to paying tribute. Never again will we bend to the Mercian crown. Hát ezek kenyolkak. Úgy. Ezt csak szétnéznék itt. Egy csomó nyíl. Láda. Van itt lépcső is lefele egyébként. Elkeltettük szegényt. Hol? Ja. Na, ezt a lead. Nem a lead volt. De megdöglött, az biztos. Mint egy labirintus ez a csatorna konkrétan.
egy ládika volt biztos. Ó, egy longbow, nagyon jó. Itt van pajzs is, meg nem pajzs is, nice. Arra kell mennünk. Menjünk tovább. Itt ki van takarítva minden. Fel van fedezve a csatorna. Őt. There was fighting here. About what? Kis mélyszállás volt. Aha, itt kell keresni dolgokat. A violent struggle between nobles and bandits. The bandits did not fare so well. Banditák. Itt egy másik. Amd loot. Erre is nézzünk el. Középen kellene szerintem keresni. Keresni kell nyomokat, akkor menjünk erre. Aha, itt. A noble's cloak with the image of a swan. Looks like the elder men passed this way. Jó tetted is van teljes mértékben, ez így. Ezt így kell. Ezt így kell, ahogy mondtad. Meg kell mondani kereken perecen, ha valami nem jó. Várjál, innen kijöttünk. Közben. Jöttünk az arénába, várjál. Aha. Még itt kell nekünk keresni valamit, várjál, ott volt, akkor itt, elvileg itt szerintem még kell, hogy legyen valami. Erre még nem voltam itten. Itt csak loot van. Erre biztos nincs. Szóval meg kell mondani mindenkinek a szemébe szépen, hogy milyen véleményed, és akkor ha van egy csöpp kis esze, akkor oda figyelj jobban. Utána. Zárva van az ajtó. Még valahol lenni kell egy nyomnak. Lent lenne. Hát. Majd nézzük lent. Itt van egy lift. Itt van egy ember. I know a lonely door that would love to meet this key. Megtaláltak a kulcsot. Valószínűleg az ajtó mögött lesz a harmadik.
A Saxon nobleman paid some bandits for permission to sneak through these tunnels on their way to Bolingbroke Castle. Mercian nobles made a deal with some bandits. Paid them hush money to let them Üzletet csináltak a banditnak. When the time came, the bandits ambushed the nobles. But it did not end well for Hátba támadták őket. The Elderman's cloak was torn off. But he got away and headed east for Bolingbroke Castle. That's my best lead. Nice. Akkor nem jól teljesítettetek szerint, sőt eléggé rosszul teljesített, ahogy látom a tanont. Na de... Hát tanul 3 hónap alatt valamit. Reménykedjünk benne. Reménykedjünk benne, hogy tanul valamit. Jó, menjünk fast vele egyébként mi meg ide. Elég sok minden van. Majd ezt megnézzük. Menjünk fast vele ide, és akkor innen meg lóháton oda lovaglunk. Szépségesen. Ha van benne akaraterő, meg... Igen, hát ha tanul valamit. Ha van benne akaraterő, meg ha tényleg az a célja, minden álma, akkor... Akkor megtanulja. De nem? Akkor nem is kell erőltetni. Tényleg neki, mert... Inkább válaszol akkor más szakmát, mert egy ilyesmi nem játék azért. Nem olyan, hogy itthon leülünk, azt akkor a szimulátorban lezuhanunk, akkor lezuhanunk, azt akkor kezdjük újra. Hát ott a lezuhan, akkor nem biztos, hogy újra lehet kezdeni. Sőt, általában nagyobb a valószínűsége, hogy nem. Ó, Isten, most komolyan egy kastélyba kell bemenni. Fantasztikus lesz. This place is heavily guarded. Tényleg? Nem is gondoltam volna, hogy heavy garden van. Nagyjából még csendes környék. Jó, azt kinyújtannám. Szabotáljuk, várjál. Nem? Have a look, Sunan. Hát, valahol ide kell bemenni. Egy hol? Hol lesz? Ez egy nagyon jó kérdés. Ja, még nem vette észre senki, ugye? Nagyszerű. Hát lent vannak heavy-k, igen. Ezeket azért szabotáljuk, ne legyen jó.
Sunan, guide me. Hát kíváncsi, hogy hol rányba kell menni. Vagy fogunk oda bejutni inkább? Hát itt ne. Nem fogunk tudni felmászni valószínű. Vagy igen. Megjöttünk. Tessék. I'm on the right track. That keep is well protected. De jó ég. Mi van itt? A tökön bejöttünk már. He's an ill man, leave him be. Besides, we ain't got it too rough. We can hunt in the walls of Lindsay and whore in Botolston. Too right, too right. I've gone done with idle time. Grab some ale and let's skin some animals later. Hello! Get behind if you can. Kapta. Hoppá. Kapta mindenki. Az is kapta. Mi is kapjuk. Jó, mindenki kapta. Mindenki is megdöglött. Lootoltunk valamit, mindjárt rájövünk, hogy mit. Nikkel volt nála. Ó, itt meg Tomi. Nice. Teljesen jól alakult itt a helyzet. Jó, ide be kell menni, gondolom. Galvina. Itt van Hundelbort. There now, my lord. All is prepared. Shall we begin the washing? Hey, who comes? Welcome, stranger. Are you here to pay tribute to Így our van, Lord Elderman? Lord Elderman. Megdöglött. I heard voices as I entered. Were you speaking with him? Hát igen. Mrs. Hooger speak through you. Vagy még azzal se. I'm not sure what to call it precisely. Words form in my mind, and I give them voice.
Often they sound like my dear lord. Can I ask a favor of him? On behalf of his son, Hunwald. You could try, but he never speaks when others are present. Hunwald deserves to know the truth about his father's fate. He's owed an inheritance and deserves a chance to become Elderman himself. All in good time, I imagine. No, now. When the guards put him in my care, I was told to keep all this a secret. Inkább összeseplik majd a hamuit maximum egyébként. When I asked who gave these orders, they struck me. Sok minden nem maradna belőle. I have seen all I need to, but Hunwald will need proof. Of course. You're welcome to search through his effects, though I'm not sure what trinket would best serve your purpose. I'll find something. Profát kell keresnünk. Dried herbs and berries, crushed into powder. The time between my lord's departure and his burial is longer than usual. My lord must keep up appearances for his upcoming rites. Bring it or he's a Jó, van még itt valami? A box of musty clothing and a brooch with a crest. The house of the ferocious swan. This will do. Elméltek állatok vannak return itt. this brooch to Hunwald and Lincoln. I hope the poor boy can withstand such ill news. Hol vagyunk meg? Mit kell csinálnunk itt? Vissza kell mennünk Humberthez, ja. Hát mi a rák van itt? Vigyázzál az a baltával? Arra lehet kimenni, erre nem tudom mi van. Kis kincs. Jó, sok minden. Rengeteg minden inkább. Nagyszerű. Na, és akkor most már mehetünk is innen a szarba. És akkor Hunberthez kell visszamennünk. Oda egy fast travel pontot tennünk kell majd. Oda majd egy fast travel pontot kell tennünk kell majd, mert valószínűleg oda kell ezt majd visszamenni. Elég sokszor. Beleugrottunk az egyetem pocsolyába. Jó kis környék egyébként, jó kis hegyvidéki. Meg völgyes egyébként, jó. Mi ezt a fast travel pontot megcsináljuk. Gondolom ott lesz a tornyon. Won't be gentle if they spot me. Valószínűleg. Fel is mászunk. Ott leszni azon a kereszten.
Jó kilátás. Jó a kilátás. Havas a pálya, például. Ugrani tudunk szerinted? Szerintem na. Szerintem igen. Leugrottunk. Az őrök itt. Na. Összegyűjt mindenki. Meghalt. Your father is dead. Wait, what? The sigil of Hunbeor's house. I found it near his body. No. No, this cannot be. He was strong. Hát erős volt. Of Lincolnshire. He cannot be gone. He... Oh, you poor boy. I'm so, so sorry. I am a man, Archer. Do you hear me? I am a man and I am my father's son. Do not forget it. Keep steady, Hunwald. You are now the head of your house. Another Így van. sword takes flight. Only I remain, last in a line of dwindling nobles. Most már te vagy az utódja I'm sorry, Fathernek. I had already asked a priest to administer last rites when your father disappeared. What? I didn't tell you sooner because I thought by some miracle he had survived. You lied to me! You silly, sobbing mooncalf. Will you never grow up? Sose nő föl, sose. Lord have mercy on that woman. She should have said something. It was her duty to say something. Alderman now. Hunwald was the son of an alderman. Will he take his father's seat? The title's not hereditary, but he can plead his case before a Shire moot. King Ceolwulf must then ratify the decision. Explain how this works, your Shire moot. A moot is a meeting of lords. We convene from time to time to steer the course of our Shire. It was always my intention to convene a moot, but between our troubles in Lincoln and bandit raids, we slipped into a pattern of convenience. We know us have a miracle, I don't trust anyone this time. Someone in the Shire wants Hunwald dead. If I have to assemble an army to make sure this meeting is not an ambush, I will. The Shire moot is a lawful, godly assembly. Hunwald will be safe, as will you be. Apart from Hunwald, who else will stand for the Alderman's seat? A biztonságban lesz, úgy néz If I ki. may be so bold, I should like to put my name forward. Under my care, this Shire has found some peace this past month. Hát ha nagyon sokat fog visszafizetni, akkor hát mit mondjunk el, a saját magának köszönhet egyébként. Nem egy-kettő fillér, meg stb. Egy olyan szakmának a kitanulása, szóval nagyon jól tudja egyébként szerintem. Ennek tudatában ment oda, valószínűleg. Is the word Christ or pagan?
I deeply regret my churlish Szóval, ha nem teszi oda magát rendesen, akkor saját hibájába fog belebukni. Yes, quite. In any case, thank you for putting this mystery to rest. I do hope we'll see you at the moot. Ne találkoznak, ne aggódjál, atyánk. With Hunbeor's death an open secret, Hunwald's enemies may strike again. I should find him before they do. Jó dolgot fölössél. went to console him. I should follow her. Multiple quest. Nimár. Ki hitte volna, hogy multiple quest lesz. Na választunk akkor egy multiple quest. Speak Algar. Acsával kell. Jó, beszélünk Acsával, mert itt van pont mellettünk Acsá. Mert az hon van Acsá. Pont ott. Pont ez az előknő. Acha, where is Hunwald? I tried to console him, but he pushed me away. I loved the boy. Elfutott a halál faszába. I fear what would happen if he took his father's title. He's fragile and scattered. I saw him ride north, following the paved Roman road, to the old tall tree where he often passed time with his father. Északfelé ment, nagyon jó. What devil put you up to all this deception? I wasn't put up, Eivor. I felt compelled to carry on for the good of the Shire, until I knew the truth. A pretty answer for an ugly lie. Hunwaldot kell megkeresnünk, hát ez kitűnő, ott van Hunwald, nagyon jó. Here. 900 méter. Ja, a farmingban is van. Nem is kérdeztem egyébként, hogy állsz a farmingban. The Western Wales map, az milyen? Milyen map? Milyen stílusú, milyen a farm? Van benne, vagy van rajta minden, vagy inkább erdős, vagy inkább mezős, vagy inkább földes, vagy milyen map. Ó, mindjárt megérkezünk. Hát egy kis tából tűz, meg egy ló, akkor gondolom ott van nyilván. Persze. I remember the... Eivor, what a pleasant surprise. Jó van, baszta. Would you drink with me? Hunwald. Come, sit. Stay with me a while and contemplate. Mi volt az a vélet? Contemplate the view. Be easy with your grief, Hunwald. If you're not careful, it's a poison you'll bear in your blood for the rest of your life. No need to worry, for I have found the antidote for it. Do not gorge on grief, nor give in to sadness. Fel kéne nőni a srácnak, mert nagyon le van maradva. That is quite lovely.
My father would have liked you. He liked all those who could swing a sword and speak a verse with ease. Aha, akkor ilyen no man's land féleség. Ugye? He and I used to wander up this way all the time. He would take me hunting, and I would catch the most wretched little. Akkor nem lehet olyan rossz egyébként, majd megnézem én is mi újság van. Hanem meppekkel. Bár én el vagyok mi ugyanazon, szóval. Azt akarom felnyomni teljesen totálra, nagyon jóra egyébként. To your father, to you, to your father. To your father, Lord Hunbeorth of Lincolnshire. He may have dwindled from this world in death, but in life he was a stalwart as this tree. Megnézem majd. A wise old oak. Yes. Skull. Skull. And then my father says, it's the right goat, but it's the wrong end. Oh, my Swanborough loves that one. She has a great sense of humor, my lady love. Father would have liked her. Right. Meglessük Your majd. Dane lady love. She sounds lovely. Too lovely to be real. You know what? We should visit her. We should go to Grimsby. Yes, there's no time to lose. After you. Mi fog már kitalálni? Nothing like drinking and riding to jostle your troubles away. And the contents of your gut. Baszva. Üljél fel alulra. Now come and enjoy the splendor. Igen? Jó van, megnézem majd feltétlenül. You Saxons and your tiny splendor. You have never seen mountains, have you? Hogy milyen az a Or map? deep fjords like a giant's axe wound. Or towering falls that steam in the dead of winter. Snow sparkling like a blanket of jewels. That is splendor. Well, if your homeland is so splendorful, why come to England at all? Hát, ez a terület ez nem lesz meg ebben a részben, az biztos. Ez jó hosszú lesz. I'll admit, your countryside does take the breath away. Viszont utána már jönnek a nagyobb mappek, és nagyobb területek, nem mappek, területek. És azok már picivel gyorsabbak lesznek, valószínűleg. Meg már tényleg közeledünk az utolsó területekhez. Ott már nehezebb lesz max. Nehezebb lesz a történet. If I am given sway over this land and show myself to be a poor leader, shame me, punish me, of course. But give me that chance. My God, I just want to have that chance. És hogy haladsz azon az új mappen egyébként István? Mit csináltál eddig? What was that? Birds, Eivor! Has no one told them today is a day of grief? Shh! Quiet. Madarak? Nem hiszem. Stop here. Something isn't right. I'll find the trouble before it finds us. Sins! Strike for Christ! Hide or fight, Hunwald! Now! Hát elkezd
Szarok, hát ezeket... Szaros, jó. Nyomorult így játszok, csak le kell őket lökni, az kész. Nő. Még ott vannak hárman. Amúgy nem vészes ez így egyáltalán. Ott van 3 köcsög. A 60. Állítek is vannak. Kapta. Két elit meg is döglött. Ó, de mit akarsz, te szar? Na, hol vagy Humboldt? Elbújtál? That's twice they tried to kill you, Hunwald. And twice failed. We had luck, but if you're not more careful, they will succeed. Someone in Mercia wants you dead, and they'll kill anyone in the way to see it done. Yes, including my dear Swanborough, my lady love. Come, let us hurry away. I am serious, Hunwald. Are you hearing me? Plain and clear. Follow me. Bolond. Hunwald, are you sure this place is safe? The safest spot in the Shire, yes. Here I am with a chance to be Alderman, but I have yet to prove myself worthy. To you, to the Shire, to her. I can do nothing without my darling lady. You've made me realize how much I've neglected her through this fatal stupor of mine. This I must see for myself. Haladjál Humboldt már. Most érünk oda. Ahhoz képest teljesen jó haladsz. Teljesen jó haladsz, akkor is van vele. There she is. Hunwald, I thought for sure you'd be dead. Why didn't you send word? It has been far too long, my little jewel. I'm so very sorry for that. I'm fine, my love. I wilted without you, but still I grow. And who is this? Ah, yes. I am proud to present Eivor of the Raven clan. Hello, Eivor. A pleasure to meet you. And you, Swanborough. I wasn't sure what to make of Swanborough. Hunwald's stories, yet here you are. Surprised to find a Dane by his side? Not quite. I'm surprised to find a Saxon at yours. Hunwald seems to endear himself to all sorts. Eivor agreed to help me Hát find van my benne father, kihívás is van, meg but I'm tényleg afraid így it hasn't gone as well as I'd hoped. retro cuccokkal kezd az ember, és akkor szépen folyamatosan Died of a újítja. cruel disease, apparently. És akkor milyen Shunted off to a cellar for burial. jó, Oh my love, milyen I'm jól sorry. esik a And someone in your játékosnak, a shire szépen wants tud to make sure fejleszteni. Hunwald follows his father to the grave. Let them try. I'll cut their throats. A shire moot will soon be held. Hunwald should stay here out of sight until he can attend. Igen, azon a mappeken, azon a fajta mappeken érződik, meg látványszerűen látszik a embereknek a munkája, úgymond, hogy ez semmiből mit tud felépíteni. Hunwald, no. The Shire must be led with courage and heart. Follow in your father's footsteps and lead the Shire as he did. Így van. Whatever strength you lack, you have in Swanborough. Heed her advice. Yes. If anyone can lift my spirits in time for the Shire moot, it's you, my dear.
come inside and rest your bumbling bones, love. Be well, Eivor, and thank you. Be well. Keep watch over that one. Men have come for him more than once. My blade will keep him safe. I do not doubt it. Save for fresh found. Nice. És mivel multiple quest, ezért vissza kell mennünk egy másikhoz. Ja nem, az ide kell menni. A havas területen kíváncsi vagyok, hogy mi a rák van. Igen, ott nagyon is látszik, mert akármit csinálsz, vagy csinál ebben azon a mappen, azért szemmel látszik tényleg, mert ez csak egy natur puszta van kezdetben, aztán pedig szépen látszik a utolsó kis bódés, vagy mit tudom, mi is látszik rajta egyébként. Húzzal egy csíkot a mezőn, a füves mezőn, ott semmi nincsen, már az is látszik, szóval minden egyes tevékenység szépen meglátszik rajta. Ezért is jó az ilyen No Man's Land féleség. Na, Alvgárral kell beszélnünk. Haladunk egyébként a területre. Hidd el, hogy fel lehet építeni belőle mindent. Ha nézd meg engem, a én gépparkomat, hát még mindig alacsony egyébként. Lényegében látod, nekem is csak egy traktor van, az kész. Viszont látás meg egy kombány, már gépparkom nincs, meg egy rakodógép még mindig. Most teljes mértékben lehet boldogulni vele. Milyen királyú néz ki az a havas terület ottan. Mindjárt megérkezünk. Nem fasz a zászló van itt. Eivor, I'm pleased you came. Hát szeretnék veled beszélni, ha tudnék. Welcome to my estate, old friend. Thane Alfgar. It's an impressive amount of land you oversee. Quite right. I often get lost swimming to my island in this flowing sea of wheat. You said you had something to show me when we last spoke. What did you mean? Yes, I did. Observe. This fine specimen belonged to our beloved elderman, Hunbeort, before his untimely passing. He left it here when we last hunted together. I now wish you to have it. If this belonged to the Elderman, shouldn't it go to Hunwald next? I suppose so. But I thought you a more fitting recipient. You'd know how to use it. Now, take it and come hither. I have a rousing hunt planned for the two of us. Jó kis így. Leave aside talk of politics and shire moats. Let us enjoy the fruits of my land together. We're hunting or fruit picking? Both, if you like. Whatever you fancy. I'm generous with the yields of my estate, as you will see.
Humble bow, light bow, light bow. Badgering my estate for weeks. I must do away with it, if only to prevent a future. Kövessük. You brought me here to hunt a bear. Yes, and I'm so pleased you agreed to come. I suspect you know better than most that I have what it takes to lead this shire. Though its line of kings is all but ended, the people of this land still teems with life, with promise. But today, the shire languishes. It needs the guidance of new blood. Tegyük már ezt a tyúkját, bazd meg, mert folyamatosan rajtunk van. It may be I should put my name in for Elderman. There it is, that dark sense of humor. Hanish Bav. Amber Bav. Nem rossz egyébként. Bár a Longbow, amit szereztünk, ez sokkal jobb. És Predator Bow. Igen, ez sokkal jobb lenne, ez. Ez már így is jó. Teszünk be, hogy járunk. Meg van a másik. Aztán majd fejlesztenünk kell. Your thunder god. I don't recall the name. Go on. What I mean to say is. Várjál már, ilyen menő. Aha, másfajta nyilvessző is van benne. Jóféle. Mondjuk ez nem rossz. Not dense at all. Kind of you to notice. I remember when the Danes first arrived, not long ago. The locals were terrified. Are we hunting Alfgar, or is it your hope that I'll braid your hair? Hunting, definitely. The bear's lair should be nearby. Igen. Vadásznunk kell, az úgy érzem. How wonderful to see you here. What a pleasant surprise. What surprise? I came as you requested. Yes, and how is Grimsby? How are all the other Danes? I can't speak for all Danes, but I am well, and itching for a hunt as you made plain in your message this morning. Yes, that's right, very good. Speaking of Danes, I'd like to introduce you to Eivor. Perhaps you know each other, as one Dane to another. It is good to meet you, Grim. Hey, Eivor. Did he lure you here as well with the promise of a hunt? Yes, hunting a bear. That's the point of all this. We're hunting. I promise. There's a cave just up the hill there. Seems a likely place for a lair. If the beast is as large as Alfgar claims, it'll take all three of us to bring it down. I'm game. Let's get a new fur cloak, shall we? There's all manner of beasts in this forest. If we don't find the bear, we'll find something worth our supper. Keresünk egy medvét akkor. God shall provide. Have no word. Szar családok egyébként. This is the threshold of a beast's home. There's no doubting that. Keresünk medvét. Ezek farkasok, nem medvék. That's not a bear. Wolves.
Onnan jönnek ezek folyamatosan. Kapja. El van a kintéde a farkasok. Erre kell mennünk. Soon to be a sea of fire. Eivor! You're skilled enough and I can't tell you how to handle this, but please! By God, help me with this! I'm in this fight with you. A clutch of puny Mercians don't frighten me. Támadták ezt a kis szarfalut is. Legalább kipróbáljuk a új íjunkat. Vinni. Meghaltak. Oké. Megdöglött mindegyik. Hát figyelj, is van, mindent el kell kezdeni. Attack on sight here. De szar ez ellen lesz. Hű, de vannak bőven. Ráadás köcsög. Igen. Ráadás köcsög az. Lehet ez előni, csak szokatlan. Hát eddig ugyebár távol volt. Kapta. Mindegyik kapta. Jön még, valahol még harcolnak. Leesett a feje. Az. The men who would see you burn are dead. Let's get these fires out. Agreed. Meghót mindenki. Ne aggódjál, is már fel lehetett építeni abból az 5 gépből, meg egy darab épületből. Eléggé sok mindent. What a mess. A sea of ashes. I thank you, Eivor, for doing what you could. You're a man of many riches, Algar. You can rebuild. To be sure. But I do not look forward to the toilet. Sweet Lord in heaven! The bear is returned! The Shiremood will start soon. I should return to Lincoln to see that it goes well.
Careful! My coat. There, you see? Didn't I promise you a rousing hunt? Brilliant. Igen, de ez jobb így. Jobb az így. Ez nem lehet valahogy Be my eyes soon. állítani egyébként. Ez horgászba, tehát nem kell. Menő egy. Menő. Jó, mindegy, acsával kell beszélnünk. Oda van passzable pontunk. Furcsa egyébként ez az így. Négyzet, de egyébként hozzá lehet szokni, amúgy jobban lehet vele, könnyebben lehet vele célozni. Precízebben lehet vele célozni, mondjuk azt. Puh. Csak nyilvesztő kell hozzá. Archer, is everything ready? The Shire Moot will soon begin. Will you join us, Eivor? We'd be comforted by your presence. Yes, I'm curious to see this Shire Moot for myself. I will follow. Minden rendben van. Minden rendben van. When will the vote begin, Abbess? 12 able lords of Lincolnshire have already cast their stones, but they have reached a tie. 4 votes for each man. It now falls to you to break this impasse. Me? By whose order? You have earned the trust of our 3 candidates, it seems. Even our bishop has found a certain fondness for your hardy spirit. My vote, I consider my vote. New and my life will be in danger. It's an important vote for your people. How would you counsel my vote? I value competent and righteous leadership, not foolish friends in high seats. Anyone but Hunwald, you mean? I love Hunwald, as I love my own kin. But I would not put a stone in his care without fearing for the safety of both. Pedig neki kell odaülni. I pray that God guides your vote today, and not the devil, as I fear. Speaking in Churchill may have your discretion. No. Hunwald return the house of the ferocious swan to its former glory. Mondjunk beszédet. Free men, free possible futures. Which of these sad puppets will dance best when you call upon them? It is not for myself I must cast the stone. Szavazatot kell lerakni. Who will serve us best in a time of true need? You can never be certain where you stand in another's heart. Choose only for yourself. All 3 have strengths and weaknesses. Hát Humble-ra nyilván. Hunwald is not the most cunning or clever, but he has heart and spirit. Both go a long way in times of need. On board. Lead your Shire with pride, ferocious swan. Hunwald.
Humboldot kell. It is decreed by this lawful Shiremoot that the Ealdorman of Lincolnshire shall be son of our dear and departed Lord Hunbjorn, Lord Hunwald of Lincolnshire. Na, így van. I don't know what to say. I thank you. Deeply, madly, humbly. What more can I say? I don't know. I miss my father. I'd sooner see him standing here than... Well... Jó, hogy nem áll a keresztes köcsög lenne a trónon, bazdmeg. Every one of you. Let us all raise our cups. A toast to our new Ealdorman. Így van. As all well know, this Shiremoot's decision is not final, Buli van. but advisory. Ismételten. It now falls to our newly anointed King Tearwolf to ratify our choice. To this end, we need not worry. Az atya az... Tearwolf is a friend to Saxon and Dane alike, and he is sure to approve the results. Our good and noble friend, Arthur. Kezdődik a buli. Elef Pride. A sickness for which there is only one cure. Your Grace, what is this? Nobles of Lincolnshire, stand fast! For the glory of the ancients, leave none alive! Oké, túléljük, ne aggódjál. Steel yourself, Hunwald. Kapta. A kalapásosra vigyázzon, mert... Hát jó, a civilekre vigyázunk, persze. Nem mindig lehet. A kalapásos megdöglött, még van egy baltásunk. Jaj. Is this how their god welcomes a new Ealdorman? Hát végád már. Ugyan. Vigyázzunk meg. Nincsen most HP-nk. Az is nyilván vesztem be azok, mit akarok én? Na, kapta. Bastard bishop. Tessék, köcsögök. Pára meghaltak. This one's gone. Find those who still draw breath. Polish your ass, Hunwald. The Ealdorman's seat is yours. As your war council, I suggest you waste no time in catching this grief tosser. He won't be far. We should first bury our dead, no? That choice is yours to make, Ealdorman. Yes. Yes, of course. We'll bury our dead, then raise a feared. Nice.
Na, itt a keresztül becsületes. A rohadt köcsögök. De így. Eddig elmenekült, de megtaláljuk, kinyírjuk azt a köcsögöt. I am at a loss for words. A trusted man of the cloth. I will pray for these martyrs and tend to the remaining wounded until the last man walks free. Be well, Archer. And you, Eivor. May God or the gods protect you. Védelmezni fognak, ugye? The first tower in Anaphrastről. Nagyszerű. Arra lennek kíváncsi, hogy ilyen nyilvesztett honnan a picsába szerzünk. Nem oda akartam én mászni, hanem oda fel az oszlopra. Kimászunk itt a falon. Pár nyilvesztőt kéne keresni, hogy lássam, hogy... Itt van valami egyébként. Ó, itt van az a könyv. Várjál már. Ó, hát ez gyönyörű volt. Ez volt eddig a legszebb. Hol tudunk bemenni vajon? Itt van bent az a tucli? Ja, nézzük. Van egy lépcső. Hát nem oda vezet egyáltalán, ha? Gondoltam, hogy zárva van. Aha, itt ne. Hát dobni kell, azt már. Ja, ott van bent, akkor itt lesz a kulcs. Nem tudom, mindjárt megnézzük. Aha, itt van. Itt van a kulcs. És itt valami epic cucc van. Okay. Na mit ad? Ability upgrade. Piercing shot. Nice. És hol lehet innen kimászni? Hol lehet innen kijutni inkább? Van valami ajtós, ahol nincsen ajtó, nyilván. Akkor csak fent válj, mert hova kell nekünk menni? Oda. Nagyszerű. Jó.
De mindegy, srácok, szerintem itt abba hagyjuk egyébként, azt akkor innen fogjuk folytatni. Szerintem egyébként a fele, több mint a fele megvan ennek a területnek, úgymond. Szerintem több mint a fele megvan, és akkor már ilyen negyed fél körül vagyunk. Szerintem ezt a keresztes köcsögöt kell legyőznünk, és utána teljes mértékben biztonságban lesz az új királyunk. Végülis őt megválasztották, szóval ők okés. Szóval ezt a köcsögöt kell legyőzni, ennyi a szituáció. De pedig mehetünk tovább. 2-3 terület van utána, amelyik itt van igen, itt van Jorvik. Az egy nagyon pici egyébként, az a Jorvik. Valószínű, hogy hamar végzünk. Szóval itt van ez az Elrich. Itt fognak kezdeni az új cuccok valószínűleg. 1, 2, oda majd később. Hamtunscribe-ba fogunk utoljára menni valószínűleg. Igen, és valószínű, igen. Itt van 2, 3. 4, 5, 6 terület, ebből egy kicsi. Ebből egy kicsi, szóval az megvan hamar. Szerintem a következő részben a kicsit, de a kicsivel kellene kezdeni, inkább a körülötte lévővel. Ez az Elvis Cry-jal fogunk majd folytatni szerintem. Így területfoglalást. Itt már valószínűleg az új cuccok lesznek, az új alapanyag. Nem biztos, de szerintem már igen. De meglátjuk. Jó srácok, szóval itten szépen nyomunk egy mentést és innen fogjuk folytatni. És akkor a következő alkalommal tényleg folytatjuk. Teljes mértékben jól haladunk. Apránként, kidolgozottan, de haladunk szépen előre. Töri a sztori vagy végigjátszásnak körülbelül a 3/4-nél már járunk. Szerintem, jó, hát ilyen 70%-nál vagyunk satpán kb. Szerintem. Szóval jól állunk. Hát most jön még a jó, most jön még a kihívás, de mi szeretjük a kihívást, szóval no problémó. Meg hát tudtunk is jobb lesz, meg a fegyverünk is jobb lesz előbb-utóbb, szóval nice. Jó srácok, köszöntöm a figyelmet, legközelebbi alkalommal folytatjuk. Nyomjatok egy lájkot, ha tetszett, amit láttatok, majd a videó vagy a végigjátszásnak ez a része. Vagy ha szimplán csak szereted az Assassin's Creed-et, akkor nyugodtan nyomj egy lájkot. Itt voltál egy live-ban, vagy megnézed a videót, akkor is nyomj egy lájkot. Mindenféleképpen nyomj egy lájkot, ha csak rákattintottál is, és akkor jelzed, hogy részese voltál a résznek. Iratkozzon fel, aki még nem iratkozott fel eddig, szóval új látogató vagy erre, akkor nyugodtan nézzél a csatornán. Nyomjál egy feliratkozás gombot, ha még nem tetted volna meg. Ha támogatni szeretnél a csatornát, megteheted a leírásban szereplő linkre kattintva, vagy itt a chaten belül a Nálbot barátunk itt folyamatosan linkelgeti a linket, szóval arra kattintól ott is meg tudod tenni a támogatásodat. Osztátok meg a linket nyugodtan bárhol, ha tudjátok. Ismerősöknek csoportokban, weboldalon, ahol tudjátok ezt a linket beilleszteni, illesztétek be, és akkor több embert el tudunk érni, ha ti megosztátok a linket nyilván. Jó,
Nos hát a következő alkalommal folytatjuk, következő alkalommal találkozunk, következő alkalommal valószínűleg farmingozni fogunk. Megpróbáljuk a tejfeldolgozó üzemet megépíteni, és akkor belevághatunk egy új gyárba, feldolgozó üzembe, és elkezdünk gyártani tejterméket, meg elkezdhetünk gyártani tortát, és akár, szóval jó lesz a következő rész, 2 új terméket fogunk elkezdeni gyártani, szóval ott is megyünk szépen előre. Nos látok, szép estét mindenkinek, további jó pihenést, további jó mókázás, jó gémet, mi pedig majd a következő alkalommal találkozunk. Na, szevasztok! Yeah.